Tisztelt Komárom-Esztergom megyei választók, szimpatizások, mi hazánk tagok, örömmel szeretném értesíteni Önöket, hogy Komárom-Esztergom megye az elsők között leadta az összes ajánlását a megyében, és ezennel szeretném most már a hivatalos jelöltjeit bemutatni a megyének, hiszen itt mellettem Ábrahám Barnabás, aki a 3-as számú választókerületnek a jelöltje Komárom és Oroszlány térségében, és Lantos János, aki pedig az Esztergomi, Komárom-Esztergom megyei 2-es választókerületnek a jelöltje. Kérem, keressék őket ezután is bizalommal, és ezúttal szeretném megköszönni az összes megyei támogatónak azt, hogy keresett bennünket, hogy biztatott bennünket, és az ajánlásával támogatott, és ezennel szeretném egy pár szóval átadni nekik a szót. Nagyon szépen köszönöm a Komárom-Esztergom megyei 3. választókerület nevében aktivistáinknak, segítőinknek azt az emberfeletti munkát, amit az elmúlt napokban tanúsítottak. Egészen biztosan nem sikerült volna az ő helytállásuk nélkül ilyen gyorsasággal és ilyen pontossággal leadni az íveket. Ennek ellenére még nagy út előtt állunk, hosszú idő van a választásokig, úgyhogy továbbra is számítok a segítségükre, és természetesen a választópolgáraink szavazataira is számíthatnak ránk Komárom-Esztergom megyében. Én is szeretnék csatlakozni az előttem szólókhoz és üdvözölni minden kedves nézőt. Komárom-Esztergom megye 2-es számú választókerületében is bőven sikerült teljesítenünk az érvényes 500 aláírást, és szeretnék ezúton köszönetet mondani szimpatizánsainknak, tagjainknak és a választópolgároknak, akik segítettek minket ebben a munkában. A választókerületet járva érezhető volt, hogy igenis van igény a valós nemzeti alternatívára, a 3. útra. Elegük van az embereknek abból, hogy hová süllyesztette a 2 nagy politikai tömb, a Fidesz és a balliberális oldal, a közbeszédet és a politikát Magyarországon. Érdeklődve fogadtak minket, és azt tudjuk ígérni, hogy ami tőlünk telik, mindent megteszünk annak érdekében, hogy minél nagyobb képviseletet biztosítsunk azoknak a magyar honfitársaink a részére, akik valami újat szeretnének, akik valami olyat szeretnének, ami gyökeresen szembe megy azzal, ami az elmúlt 30 évben a politikát jellemezte, úgyhogy hallani fognak még rólunk, kint leszünk az utcán, a választókerületben, standolni fogunk, meg fogunk keresni lehetőség szerint mindenkit, és elmondjuk neki, hogy miért fontos, hogy végre egy olyan pártra tudjanak szavazni, akiknél valóban, amelynél valóban a magyar érdek az első, és nem külföldi érdekeket szolgálnak. Úgyhogy még egyszer köszönöm a hatalmas támogatást, és megyünk tovább a megkezdett úton fel a győzelemre.